enyém szerint ez nagy szorban meg. Kis szaros, mit csinál? Azt a... Hidd már, hogy nem lesz baja. Törik a lábam. Dehogy törik a lábam. Most formálódik az egyensúly érzéke. Kelni megfekvés. Csukba a szemed. Ugye az enyém is keltfekvés, bazd meg. Azt látom, hogy ez olyan. Nem látom. Hát még mindig. Már lesz 4 percnyi videóanyagot. Hello! Bazd meg! Feri, hajni, az anyja, csoda, hogy szóval azt hiszem, a webmesség idején, hogy most már nem gyapálj mostanában. Nem nagyon szokta úgy eltűnni. Vigyázz! Megmondom, mert filmene. Vagy a fantakad is. Már elcsúszik a fülön csúszik. Takolinka. Nem? Inkább az van, hogy a lábad van. Nőrök a lábad. A kis család, de szépek vagytok. Az annyi. Mi ez a szar? Zsiráf, bazd meg. Mi Az a szaros segge, bazd meg a farkon. Az de mutogatna a szaros seggét, hát. Lehet Katinak mutogatja, te rá, Ja. Kb. De olyan. Nem fog még egy perc. nem mondd el, jó? Inkább most tessen el, mint megtalál. Ja. Azt hiszem ráúgy. Én is. Meg vagyok Úgy bekészült. lesz belőle. Igen, anyád is valami hasonlót szokott kapni, és azt abba egybe belefekszik, egyből komolyan beletérdel, beletúr, utána meg elkezd kapni. Nézzük itt a részvizárban. Ha nagyobb lesz, egyébként könnyen el lehet majd azt készülni, hogy jó tudod a lábad. Jelszalom, első puff, felressi a lábad. Fél már vissza. Aha, ott éred? Ja. Ne azt se tudja, hova tegye a lábad.